Gyerekkorban még szinte hasonló teljesítményre voltam képes, mint más azonoskorú. Azonban a serdülőkorban már voltak különbségek, és 20 éves koromra hát pedig elég súlyosbodott az állapot. Tehát a tüdőkapacitásnak egy 20-25%-át tudtam használni a normál átlagos 100%-os képest. Hát ez arra volt elég, hogy egy 10 fokos lépcsőn már nehézség volt számomra följutni, meg kellett állni többször. Az utolsó 1-2 évben oxigén hiánnyal is szenvedtem, és egy oxigénpalackot kellett hurcolnom magammal. 2012-ben vittek el Bécsbe műteni, nekem még ott volt, ugye most már itt Magyarországon is van rá lehetőség. 1 hónapos kórházi tartózkodás után olyan volt már az állapotom, hogy haza tudtak engedni. Már jobban voltam, mint a műtétet megelőző években. Túrázás volt az, ami leginkább megtetszett, és igazából a szabadidőm nagy részét is erre fordítom. Tehát lépcsőzetesen épült föl, először még örültem, hogy a Badacsonyba föl tudtam menni az első időkben, aztán barátokkal voltunk a Magyarországon több helyen, például Szemplénben is, és hát örültem, amikor kezelőorvosom mondta ezt a lehetőséget, hogy van egy ilyen túra Afrikában, az Atlasz-hegységben, úgyhogy hát a visszalévő időt igyekeztem egy kis edzésre fordítani, és hát ennek a zárása volt, hogy múlt héten voltunk Szlovéniában, és a Triglávra mentünk föl egy kis edzésképpen. Mai napot egy járástávolságméréssel kezdtük. Aztán kicsit megnéztük a helyi falvakat itt a hegyen, nagyon érdekes volt, hogy élnek itt az emberek. Aztán elindult a túra. Hát érdekes volt a táj, nagyon más, mint otthon. Az időjárás kezdetben nagyon meleg volt, tehát legminimálisabb felszereléssel indultunk. Aztán beértünk így a felhők alá, közé lassan már, és 5-6-szor is elkezdett esni az eső.
úgyhogy hát nagyon jól szolgálatot tettek az esőkabátok, mert egyszerre volt meleg és esett az eső, úgyhogy ezt jól tudtuk most használni. Az átültetés előtt nekem nagyon gyors tempóban romlott le a tüdőm, illetve a májam is. Ez mindössze egy másfél évet tett ki, amikor már tényleg abból, hogy jól voltam, sportoltam, odáig jutottam, hogy a mindennapi dolgaimat nem tudtam ellátni, nem tudtam sétálni 300 métert oxigénnel sem egybe. Éppen ezért 2015 nyarán én felkerültem a kombinált tüdő-májváró listára, amit nem töltöttem el sok időt, emlékeim szerint mindössze 4 hónapot. Az átültetés után rohamtempóban jött vissza az energiám, illetve a tüdőkapacitásom is szerencsére. Ez köszönhető annak, hogy az 50 kórházban töltött napom alatt én már elkezdtem szobakerékpározni, ami természetesen utána folytattam otthon is, amint kikerültem a kórházból. Majd, mikor már elég erős voltam ahhoz, hogy rendes kerékpárra is fölülhessek, ezt kint a szabadban, a friss levegőn tettem meg. És nagy álmom volt, hogy egyszer országúti kerékpározhassak. Éppen ezért, mikor felkerültem a kombinált várólistára, én elhatároztam, hogy ha ez a műtét sikerül, és tényleg jó állapotban leszek utána, akkor veszek magamnak egy országúti kerékpárt, és azzal fogok tekerni. És szerencsére ez az álmom az valóra vált. Most akartam elmenni a kávémért. Van kávé? Van kávé, instant. A mai napunk egészen erősen sikeredett, viszonylag korán, már reggelünkkor étkeztettek minket a helyek, aztán egy gyors reggeli után neki is vágtunk az 1700 méteres szintemelkedésnek, ami a mai napnak volt tűzve. Ott majdnem egy órát eltöltöttünk, pihentünk, kajáltunk, visszatöltöttük az elvesztett energiákat, és gyorsan neki is vágtunk a merülésnek, ahol most a táborban vagyunk. Egy kicsivel magasabban van, mint ahol reggel elindultunk. Szerencsére a magyar csapat is nagyon gyorsan ment, mi voltunk az elsők, akik beértünk a táborba, ugye ennek köszönhetően volt lehetőségünk még a patakba is fürdeni, aminek ugyan nagyon hideg a vize, de nem tudtuk kihagyni. Nekem az alapbetegségem cisztás fibrózis volt. Még 1986-ban derült ki, akkor voltam ilyen 10-11 éves. Azért került sor a műtétre végül is, mert már olyan szintre jutottam el, hogy a napi aktivitásom abban merült, hogy otthon ültem és az oxigént
szívtam palacból, hogy egyáltalán életben tudjak maradni, tehát gyakorlatilag az első emeletesen tudtam fölgyalogolni a lépcsőn, és akkor ekkor jött a műtét 2003-ba, ami hát gyökeresen megváltoztatta az életemet. Majd egyszer jött egy ötlet, ez a futás. Én nagyon megszerettem, tehát rájöttem arra, hogy azt, hogy folyamatosan csinálom, mindig egyre jobban érzem, egyre többet tudok futni, egyre jobban bírom, és valahogy ez így teljesen átalakította az életemet. Kihívások elé tettem magam, hogy akkor az első versenyem az talán 8 kilométeres volt, aztán 10, és akkor mondtam, hogy akkor nézzük meg a félmaratont. Hát azt is sikerült lefutnom, nem volt egyszerű, de sikerült. A leghosszabb futásom az olyan 26 volt, úgyhogy most a következő cél a 30 km, majd hogyha sikerül, akkor szeretném egyszer a maratont is lefutni, aztán majd meglátjuk, hogy mit hoz az élet. Ha visszaérkezünk az országba a túra végeztével, hát újra kezdődik az élet. Szerencsére már ugye nem az a kórházlátogatós és kezelésről kezelésre járós, mint a műtét előtt, hanem szerencsére tudok én is dolgozni. Iskolában tanítok, középiskolában is és felnőtt oktatásban is. Hát ezek a dolgok, ugye már elindult az iskola, tehát szeptember eleje van, úgyhogy be kell pótolnom egy-két elmaradást, és hát ami a legfontosabb, hogy a kisfiam is most kezdte el az első osztály, 6 éves, úgyhogy ha hazaérek, az lesz az első, hogy kölcsönös élménybeszámoló lesz, nekem a túráról, neki pedig az iskolában az első napokról, hogy éltem meg. Ki, és akkor most tök jó. Ez nem a kőpapírról? Nem, pont 3-at üttünk, tehát elvileg jó. Még akár jó is lehet. Közben kérdés, hogy ki kezd, mert ugye van, ki osztott, te osztott, akkor én kezdek elvileg. Jó, oké. A túra befejezése után, hogyha hazaérünk Magyarországra, akkor természetesen én is visszaállok a normális hétköznapjaimba. Elkezdődött az egyetem is, ugye szeptember 1-ével, amit most az első 2 hetet kihagytam a túra miatt, de ugye azt föl kell vennem a fonalat is. Most fogom írni a szakdolgozatom.
Ugye a munka mellett én nagyon szeretek futni, tehát az biztos, hogy folytatom tovább. Ugye a túra előtt egy picit azért jobban megfeszítettem az edzést, hogy a legjobb állapotba jöhessek erre a túrára. Remélhetőleg ez sikerült, és szeretném ezt folytatni, tehát most még nagyon jó idő van, lehet futni, biciklizni, túrázni, és én ezeket nagyon szeretem, úgyhogy fogom folytatni ezt mindenképpen. Irány, Tupkár! Szépet vagy az őszintét? A cisztás fibrózisos betegséget 30 évvel ezelőtt úgy hívták, hogy mukoviszcidózis, és gyakorlatilag egy gyógyíthatatlan betegség volt. Az orvostudomány és a technika fejlődésével, mint más végstádiumú tüdőbetegség esetén is, lehetőség nyílt a gyógyszeres terápia kimerülését követően a tüdőtranszplantációra. Sikeres műtét után bizonyos szabályok betartása mellett a betegek teljes értékű életet tudnak élni. Ezt a 2019-es marokkói Atlasz expedíciót a Bécsi Centrummal együtt, onnan és Péter Jaks főorvossal együtt szerveztük. A célja az volt, hogy a 2 évvel ezelőtti Kilimanjaro expedíció után egy újabb magashegyi expedícióra menjünk, ahol az előzőnél még több mérést végzünk, mind a pacienseken, akik transzplantáció után vannak, mind pedig az egészséges kontroll személyeken, akik általában a kísérő orvosok közül kerültek ki. Külön hálás vagyok ennek az expedíciónak azért, hogy közelebbről is megismerhettem ilyen betegeket, akik transzplantáción estek át, és láthattam, hogy milyen személyiségek rejlenek a sorsok mögött. Ezek az emberek gyakorlatilag hihetetlen energiákat hordoznak, mert mindamellett, hogy ugyanúgy dolgoznak vagy tanulnak, mint mi, sőt, még akár gyereket is nevelnek, ezzel a túrával azt is bebizonyították, hogy szinte akármilyen célt ki tudnak tűzni maguknak az életben, és természetesen a megfelelő betegségtudattal ezeket a célokat el is tudják érni.